Sziasztok! Szép napot kívánok mindenkinek újra. Amint megígértem az előző short videóban, most a hétvégén készült paprikakrém meleg ágyának a kicsomagolása fog következni. Megpróbálom így egy kézzel levenni róla a takarókat. Több réteg lett rátéve. Ilyen rétegesen szokjuk lezárni, hogy a meleget bent tartsa, és szépen lassan, fokozatosan hűljön ki. Több rétegből áll a melegágy. Na, és itt most már előbújnak a paprikakrémek. Ilyen nagyobb, körülbelül 3 decis kiszerelésbe, aztán ilyen kisebb, természetesen újrahasznosított üvegekbe, vagy aztán még kisebb, ez a csilis szósz, vagy ilyen tényleg aprócska kicsi újrahasznosított üvegbe. Összesen 12 kg készült belőle. 3 receptet használtam, 2 az csak édes paprikából, és a harmadik receptbe került kápja paprika, chili paprika, 5 féle paradicsom, alma, és még több minden hozzávaló. Ezt majd le fogom írni külön a receptben, hogyha gondoljátok és valakit érdekel a recept, akkor majd meg fogom írni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, és ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm szépen, mindenkinek további szép napot kívánok. Sziasztok!